Nagy bőjtel, nagy héttel, húsvéttal kezdjük a mai hátteret. A stúdió vendége Szecsődi Péter plébános. Dicsértessük a Jézus Krisztus. Köszönöm szépen, hogy eljött. Kezdjük akkor talán, aminek a napjait még éljük, a nagy bőjtöt. Március 31-én ér véget. Szól ez lemondásról. Mennyire adja át ez a mindennapjainkat? A lemondás az önmagában nem túl nagy érték, mert kérdés, hogy miért mondok le. Hogyha az ember saját maga értékeiért, érdekéért mond le valamiről, az egy praktikus dolog lehet. Az, ami a nagybőjtnek a lényege, az a szeretetből való lemondás, és ez mindig másokért történik. Az a lemondás, amit szeretetből másért teszek, annak viszont azért, mert szeretet és Isten a szeretet Istenre irányuló lemondás, annak viszont a hozadéka, a gyümölcse az, hogy az isteni élet növekszik bennem, hiszen Jézus Krisztus az, aki mindent odadott, mindenről lemondott, az élet áldozatával mutatja meg Isten végtelen szeretetét. Tehát az a lemondás, az az áldozat, amit valaki szabadon hoz, és Istenért szeretetből, no annak van kegyelmi hozadéka, haszna, gyümölcse, és a keresztény emberek ezért a nagybőjt idejében az értünk áldozattá váló Krisztussal, mint egy egyé válva hozzák meg a maguk áldozatát, aztán a kegyelmi ajándék nekik, illetve azokért, akikért ezt az áldozatot hozzák. Ha a nagy hétről beszélünk, akkor mondhatjuk azt, hogy nagy péntek van középpontban? Nem csak nagy péntek van középpontban. Legalábbis a katolikus tanítás és liturgikus gyakorlat alapján a húsvétot a Szent Három napban kezeljük, vagyis csütörtök, péntek, szombat, de már kezdődik virágvasárnappal. Jézus bevonulása az már a szenvedés első vasárnapjának számít, a virágvasárnap, Barka szentelés, Jézus bevonulása, és utána a csütörtök, péntek, szombat, azért a szombat, mert szombatról vasárnapra virradó éjszaka, akkor támad föl valamikor Jézus, nem tudjuk pontosan, csak az, hogy harmadnapra, mikor mennek a sírhoz, nincs ott. De ez a mi gyakorlatunkban és az ünneplésünkben, ez a három nap, ez együtt a húsvét, és nagyon fontos számunkra az utolsó vacsorának a miséje, eukarisztia, papság alapítása, nagypéntek Jézus halála, beteljesülés, és utána a feltámadás, a kirobbanó örömhír, ami aztán az egész világra kiárad. Covid után és a háború további árnyékában is van-e a jelenlegi mindennapjainkra aktualizálható üzenete a húsvétnak? Hát én más nem tudok aktualizálni most, mert a bűnökért való engesztelés, megváltás, stb. Ez állandóan aktuális. Tehát ez nem új. De az a környezet, az a hangulati hatás, ami akár itt Európában, de ahogy tűnik, nem csak itt nálunk, hanem máshol is, és nem csak a háborút említeném, ami elég nyomasztó dolog itt most már 2 év óta a környezetünkben, hogy Jézusnak az első megszólalása, amikor az apostolaival találkozik vasárnap este, húsvét vasárnap este. És az az első megnyilatkozása, köszöntése, hogy békesség nektek. Na most ez a békesség viszont, amit Jézus így hoz, a feltámadt Krisztus mondja ezt, hogy békesség nektek, mert egyébként a sálom köszöntés, ez egy általános köszöntés, tehát ez nem rendkívüli Jézus részéről, de a mi számunkra ez a békesség nektek köszöntés, ez viszont felhívja a figyelmet, hogy békesség
anélkül, a szeretett Isten nélkül, aki testvérré tesz mindegyikünket, anélkül nincs békesség. Miért? Mert állandóan az önérdek, és ez lehet egyéni vagy csoportos, teljesen mindegy. De az érdekek, azok mindig is ütközni fognak. Ha nem a szeretet az, ami összeköt, akkor nincs békesség. Akkor mindenféleképpen testvérek között is, országok között is, mindenféleképpen kikerülhetetlen a szembeállás, a harc. Hogy ez milyen szintet és milyen módot jelent, az persze mindig változik. De kicsiben, nagyba, ha nem az Isten szeretete az, ami bennünk van, akkor ez nem fog megváltozni. És miért a feltámadott Krisztus fontos? Mert az, aki számára Jézus Krisztus megváltó, és legyőzte a halált, legyőzte a szenvedést, tehát mindenen átmenve ott van feltámadottként, az, aki benne él és a feltámadottal él, az tud békességben lenni, mert tőle már nem lehet elvenni semmit. Ad-e, adhat-e a nem istenhívők számára is spirituális élményt, közvetíthet-e spirituális tartalmat a húsvét? A húsvét mindenféleképpen közvetít spirituális tartalmat, hogyha nem ezt az aspektust nézem, amit most mondtam, hanem egyáltalán csak a feltámadás tényét, ami tény, hiszen a tanúságtételek azok sokszorosan igazolják, hogy Jézus Krisztus valóban föltámadt. Na most, ez a tény, hogy van föltámadás, ez mindenkinek az életét új dimenzióba állítja. Vagyis, hogy nem zárul le minden a halállal, hanem a halál után van folytatás. Hogy ez milyen folytatás, az más kérdés, de van folytatás, és Jézus Krisztus feltámadása mindenki számára, a nem hívő számára is egy olyan jel, ami valamilyen formában neki értékelni kell, tehát valahogy viszonyulni kell ehhez. Tagadhat is természetesen, mert ez mindenkinek a szabadságához hozzátartozik, de mindenféleképpen egy jel, amire neki valamilyen választ kell adni, és ebben az értelemben mindenki egy kicsit meg van érintve a feltámadásra, már pedig húsvétkor az, hogy Jézus Krisztus értünk meghalt és feltámadott, ezt a tényt, ezt gyakorlatilag a civilizált világban mindenki ismeri és tudja, úgyhogy minden húsvét egyfajta jel. Tavaly előtt mondta, nem is itt a stúdióban, hiszen akkor még a Covid miatt Skype-os beszélgetés volt, hogy idézem, a feltámadásnak nincs értelme, ha nincs halál, és a halálnak nincs értelme, ha nincs feltámadás. Kicsit nézzünk már a mondat mögé. Szembesítesz a múltammal. Igen, ez egy, majdnem azt mondom, visszafejtett gondolatmenet, ugyanis a szenvedés az mindenkinek rossz. Tehát azt, hogy a szenvedés önmagában, mint szenvedés jó, ezt senki nem állítja. Jézus Krisztus nem mondta, hogy a szenvedés az jó. Nem a szenvedésre hív meg bennünket. Akkor, amikor ő példát ad, de akkor nem a szenvedésre hív, hanem a szeretet áldozatra hív. Mert ő valakiért, sőt az egész világért hordozza. Na most, hogyha a szenvedést így közelítem meg, akkor belépni a halálba, ami kikerülhetetlen az ember számára, és mindig szenvedést is jelent, az a feltámadás nélkül értelmezhetetlen. Mert egy olyan véget jelent, ami ellen ösztönösen tiltakozunk mindannyian. Nem akarunk elmúlni, nem akarunk semmivé válni. Ez egyébként tapasztalat is, pszichológiailag is igazolható, meg mindennapi tapasztalat, hogy amikor az ember ott van közelébe annak, hogy reális veszély az elmúlás, akkor mindannyian tiltakozunk ellene. És ezután a feltámadás, ami most nem jó kifejezés igazából, de értelmet ad a halálnak. Nem a halál önmagában, megint nem jó, de hogyha van feltámadás, akkor a halál egy egészen más valóság.
Tehát így egyik a másikat, mint egy magyarázza, és viszi tovább, mert a beteljesülés az viszont a feltámadás, és a feltámadásban az örök létünk. Ez ad értelmet visszafelé a többinek is. Egy gyakorlati kérdés a végére. Hogyan alakul a Szentmiséknek a rendje a következő napokban? Kicsi változás van. A szokásos rend az nálunk itt a Ceglédi templomban megmarad. Ez azt jelenti, hogy vasárnap, mármint virágvasárnap 9:30 a barka szentelési mise, csütörtökön 6:00 az utolsó vacsora emlékmiséje, pénteken 6:00 Jézus Krisztusnak a szenvedése, halála liturgia, mert akkor nem szentmise van, hanem csak liturgia, és szombaton pedig este 8:00 kezdődik a feltámadási szertartás és szentmise. Tehát 6:00 és 8:00. 8. Ami változás az az, hogy tavaly előtt és még visszamenőleg mindig volt nagy szombaton a Széchenyi úti Magyarok Nagyasszonya kápolnába feltámadási szertartás. Most ez akkor sem volt jogos, illetve megengedett, mert mikor összevonták a két plébániát, a új plébániát és az ó plébániát, és egyetlen egy Cegléd plébánia lett a kettő, onnantól kezdve tilos két feltámadási szertartást tartani. Egy plébánián csak egyetlen. És akkor a hagyomány miatt, meg hát akkor mégis lett, de az idén nem lesz már. Tehát az idén a Széchenyi úti kápolnában nem lesz feltámadási szertartás. Vasárnap mise természetesen van. Köszönöm szépen, hogy nálunk jött. Én is köszönöm.